Szóval volt Megyeházán lesz az egyetemi résznek a földszintjén, de ott majd mindenkit el fogunk gárdírozni, és bízunk benne, legalábbis Ildikó azt mondta, hogy be fogunk férni. Ugye? Reméljük nem lesz igaza. Igen. Jó, reméljük nem lesz igaza, igen. Tehát augusztus 19, csütörtök este 6 óra. A másik két olyan dolgot azért szeretném elmondani, hogy biztos vannak olyanok a környezetükben, akik szerettek volna önökkel együtt eljönni ide, de ezért, azért, amazért elutaztak, szabadság, műtéten vannak, egyebek, nem tudtak eljönni, hogy ha rákeresnek az interneten, a Csaba blogját lehet megtalálni. Nekem úri dolgom van, mert a gyerekeim profin tudnak segíteni benne, de most, hogy megmutatták, én is valószínűleg megtalálnám. Tehát akár úgy, hogy Dezső Csaba Péter blogja, a Google-ba beütve megtalálják, akár úgy, hogy Szeretet iskolája. A Szeretet iskolája, tehát így is meg lehet találni, és ott írások vannak, illetve hanganyagok vannak föltéve, aztán ha sikerültek a felvételek, akkor remélhetőleg ebből is fogunk tudni ott látni. Valamint még egy feladatom van, tehát a programban azt látják, hogy Dezső Csaba Péter, archaikus sorsképelemző, úgyhogy erre majd a következő alkalommal fogunk kitérni, hogy egész pontosan mit jelent. A háziasszonyi megnevezésnél pedig azt látják, hogy pszichotronikus tanítvány. Tehát pszichotronikus képzés, egyes képzés lesz augusztus 7-én szombaton, a Madács utca elején, de ezen a blogon szintén rajta van, illetve hogyha érdeklődnek, akkor nagyon szívesen megmondom az időpontot, pontosítunk helyet. Tehát augusztus 7, szombat 9 óra, pszichotronikai egyes tanfolyam. És a magam részéről még egyszer megköszönök mindenkinek a jelenlétet. Én úgy gondolom, hogy az én tanúságom az, hogy teremtsünk szeretetet a továbbiakban, magamnak, a családomnak, a szeretteimnek és a barátaimnak, és akkor a Csabáé a legutolsó szó. Szeretném megköszönni mindenkinek, hogy eljön. Én nem biztos, hogy ezt végig tudtam volna hallgatni. És tényleg le a kalappal mindenki elért. És hogy amit elhangzott, azt egy csöppet se kell elhinni. De aki nem hiszi, járjon. Köszönöm szépen. Hát nyára egy kis szangriát.